2-es Yarisnak a hátsó helyzetjelzőjének a kicseréléséhez le kell venni ezt a kis burkolatot, innen le lehet kattintani. És a helyzetjelző az annyira bent van, hogy kézzel nagyon nehéz hozzáférni, úgyhogy ki kell venni az egész hátsó lámpát. Azt úgy lehet, hogy azzal, illetve ezzel a 10-es csavarokkal ugye kilazítjuk, utána ki lehet venni az egész búrát, és akkor már egyszerűen hozzá lehet férni. Annyi, hogy mikor kiveszitek a búrát, akkor valószínűleg ez az ezüst szürke színű műanyag kijön a helyéről, de ezt vissza lehet pattintani, utána az index, illetve talán a féklámpa lehet benne. És én igazából ilyen égőt tettem bele. Nem tudom, hogy hol van ezen a 12 volt 5 watt. Ez pedig a rossz.